Immár 7. alkalommal rendezték meg a Pannon Egyetemen a biztonságtechnikai napot. Az üzemeltetési és biztonságszervezési osztály minden évben előadásokat szervez az első éves hallgatók számára tűzvédelmi és balesetelhárítási témában. Az udvaron a tűzoltóság tartott bemutatókat, ezáltal színesebbé téve a programot. Ezzel párhuzamosan a B-épület aulájában előadásokat tartottak, melyet projektoros kivetítőn is követhettek a hallgatók. A fiatalok és Veszprém város kapcsolata, elsősegélynyújtás, valamint vagyonvédelem, alkohol és drogambulancia. Csak néhány példa az elhangzott előadások közül. Antal János elmondta, hogy a rendezvény célja az, hogy a hallgatókat összehozzák azokkal az intézményekkel, melyek a biztonságtechnikával foglalkoznak a városban. Emellett meg szeretnék ismertetni a diákokkal azokat a dolgokat ebben a témakörben, melyek az egyetemi életükhöz fontosak. Hát tulajdonképpen annyi sok esemény történik ezekben a témakörökben itt a hallgatóink körében, hogy fontos nekik azt tudni, hogy mikor, milyen esetben, kihez fordulhatnak, kitől kaphatnak segítséget, és hát tulajdonképpen a munkának a jelentős részét ezt teszik, és ez a program is ezért jött létre. A program hasznosságát bizonyítja, hogy teltház volt a rendezvényen, és a hallgatók is úgy gondolják, fontosak az itt szerzett tapasztalatok. A tűzoltók bemutatója az nagyon tetszetős volt végül is, hát megláthattuk, hogyha balesetet szenvedne az úton valaki, akkor hogyan tudjuk őt szakszerűen kiemelni az autóból, illetve hogyan tudunk segítséget nyújtani. Az előadás is nagyon jó volt, mert hát végül is elmondták, hogy tűz esetén, ami bármikor tényleg kiüthet kollégiumban is, akkor hogyan kell viselkedni, és a különböző tűztípusokat hogyan lehet eloltani, illetve hogy mit kell tennünk, hogy ne legyenek balesetek, illetve mindenki ki tudjon menekülni az épületből. Idén rengeteg első éves hallgatóval gazdagodott a Pannon Egyetem, így a biztonságtechnikai napot is két blokkban kellett megtartani. Október 4-én, mint eddig minden évben, a tűzoltóság és a biztonságtechnikai szakértők kötötték le számos hallgató figyelmét, oktatva őket az elővigyázatosságra és a szükséges teendőkre.